Változatos kulturális programokkal vár 2016-ban is a tavaszi fesztivál Békéscsabán, a Csaba-Gyöngye Kulturális Központban. Közönségünket felejthetetlen zenei és irodalmi élmények várják. Legyen az komoly zene, rock, pop, folk, kórusmű vagy színház. Nálunk varázslatosak a kiállítás megnyitók, és izgalmasak a tárlatok. Tánc, nevetés, szórakozás, élmények. Tavaszi fesztivál. 2016. március 7-e és április 4-e között töltsünk együtt minden percet. A lényeg, hogy maradjunk kapcsolatban. Programjainkról tájékozódjon elérhetőségeinken. Csaba-Gyöngye Kulturális Központ. És te miért szereted?